azokat szeretnénk támogatni a Start ösztöndíj keretén belül, akiknek még csak egy ötletük van és nincsen vállalkozásuk. A Covid sajnos nem javított azon, hogy a fiatalok érezzék azt, hogy biztonságban tudnak vállalkozást indítani, de mi pontosan azért hoztuk létre a Start ösztöndíj programot, hogy támogassuk azokat a fiatalokat, akiknek van egy jó ötlete, és ezt szeretnék, hogyha megvalósulna. Nyilván vállalkozni kockázatos, szeretnénk ezt a kockázatot annyiban limitálni, hogyha egy jó ötletet találunk, akkor segítsünk azzal, hogy egy vállalkozás alapjait letegyük 3 millió forinttal, hozzásegítsük ezeket a fiatalokat, és aztán végül a két nyertes majd további 5-5 millió forinttal tudjon egy olyan vállalkozást létrehozni, ami nem csak profitot termel, hanem társadalmilag is hasznos. 100 pályázat érkezett be, ebben 82 volt olyan, ami formailag és tartalmilag értékelhető volt. Három kategóriát határoztunk meg, az újrakezdés, ami a Covid utáni életünknek a megkönnyítését célozza, a generációk közötti együttműködést, hogy az idősebb és fiatalabb generáció hogyan tudja segíteni, támogatni egymást, illetve az online és az offline térnek a közelítése. A szakmai program mellett ugyanolyan fontos a közösség, amit ebben a programban kapnak a résztvevők. Azt szeretnénk, hogyha úgy gondolnak egymásra, mint akik segítik egymást, nem csak ebben az időszakban, hanem a program után is, és minél többet kérdeznének, minél több tudást magukra vennének ebben az időszakban, mert így lesz a leghasznosabb ez a program. Soha ne veszítsétek el a belső motivációt, soha ne veszítsétek el a bátorságot, soha ne adjátok fel, hiszen ez a közös sikerünk és a közös gazdagságunk lesz itt.